Sziasztok! Ma is hoztam nektek egy királytársas játék ötletet 2 főre. Ennek a játéknak az alapja a sima amőba. Tudjátok, X-ek és O-k. Először is a kis 3x3-as négyzetekbe kell megnyerni az amőba játékot. Ha azt megnyerted, akkor onnantól az a négyzet a tiéd lesz. És ezekből a kis négyzetekből kell a végén a nagy négyzetbe is nyerni. Ha valamit nem értetek, akkor nyugodtan írjatok egy kommentet, de amint végignézitek a videót, rögtön meg fogjátok érteni, hogy pontosan mit kell csinálni. Sajnos nekem valamiért kikapcsolt a kamerám így a közepén, de azért láttátok, hogy középen legfölül a lilának meglett az egyik ilyen kis négyzet, szóval egymás alatt meglett neki a 3 kör, és ezért az egész négyzet az övé lett, úgyhogy egy nagy kört rajzolt rá. Ha játszotok 1-2 kört, akkor biztosan belejöttök majd a játékba. Szerintem ez egy nagyon jó játék, a sima, egyszerű amőbát nagyon jól feldobja. Ha kíváncsi vagy még több játékra, akkor nézd meg a korábbi videóimat, vagy kövess be az újakért. Jelöld meg kommentbe, akivel szívesen játszanád ezt a játékot. Ebbe a körbe nálam most a lila játékos nyert. Remélem így a videó végére megértettétek, hogy pontosan miről szól a játék.